Sziasztok! Hát ma egyedül fogok főzni, úgy néz ki. Senki nem társult hozzám, sajnos. Tök egyedül vagyok, mint a kis ujjam. De megpróbálok varázsolni, hát ha elő tudok valakit varázsolni, hogy ki lesz, azt nem tudom, mert ez nem vagyok profi varázsoló, úgyhogy majd valami lesz. Figyeljetek, így megpróbálok így tapsolni egyet, és akkor hát, ha itt lesz valaki. Szevasz, Janka! Hey! Sikerült! Én varázsoltam. Szerintem a mikrofonnak. Bekaptad? Na! Most, hogy ő megjött, elmondja, mit csinálunk. Hát... egy nagyon érdekes dolgot fogunk csinálni. Rántott túró Rodi lesz. Hogy ez hogy jutott eszünkbe? Nem tudom. Nem tudom, lehet, hogy valaki látta videóba, és hogy... Úgy láttam egy videóba. A túrórulit szeretjük mindannyian. Az, hogy most ez rántott, az egy magyar szokás, magyarok kirántanak mindent, akkor túrórulit miért ne lehetne kirántani, nem? Kezdjük! Kezdjük Két azzal. tojás! Én már előrébb járok. Két tojás. Igen, ez ilyen férfi recept. Végy két tojás. Sütőpor. Az már benne van. Van benne egy zacskó sütőpor, ilyen átlagos, sima, alját nyitottam ki, sütőpor, sima. Tej. 2 deci tej. 2 deci tej. A panírozáshoz van, mi ez, Janka? Porkex. Porkex. Maradjuk benne, hogy darált keks, de porkexnek hívjuk mostantól, én így fogom hívni. Nem jutott eszembe, na. És liszt. 20 deka, vagy 200 deka? 200. 200 deka liszt, összeszedettek vagyunk, semmi gond, mindent profik vagyunk. Na, 200 deka liszt. Csináltam a tojást. Ezeket így összekeverjük, hozzáöntjük, mit tojást. Csináljam meg a tojást? Azt már Kakas megcsinálta. Na. Vagy tyúk, vagy hogy van ez? Tyúk. Belerakjuk a 2 tojást. Semmi baj. Tudom, ezt úgy kell csinálni, hogy előtte külön kell rakni, hogy nehogy záp legyen, de nincs időnk ilyesmire, hogy itt ezek friss tojások, most tojták a tyúkjaink, főleg az enyémek. Én nem érzem. Ott Nem az büdös, zárt. és nem csúszott szét, úgyhogy jók voltunk. Ebben kell a 2 deci tej. Hölgyem, 2 deci tejet ide bele. Mindent megoldunk, folyik a tej mindenhol. Óvatosan összekeverjük, és ilyen, hát nem tudom, ez a palacsinta tészta állagot kéne elképzelni. A hölgy dolgozik, ezt arrébb rakom, hogy lássátok is, hogy mit csinál. Igen. Nem, én csinálom. Az a probléma, elmondom egyébként, hogy a tejet az fokozatosan adjuk hozzá kevergetés mellett, és akkor nem lesz csomós. Ezt átveszem egy kicsit így, megcsináljuk, hát ha még meg lehet menteni. De nem baj, legfeljebb egy kicsit ilyen csomósabb. A túrórudi is csomós, akkor most a panírja is az lesz, akkor mi van? Semmi. Minden jó. Ezt amúgy még nem próbáltuk ki. Ja nem, amúgy fogalmunk sincs, hogy ebből mi fog kisülni, azért láttunk már olyan videót, amiből nem az lett, mint a videóban a végeredmény, de most hát, ha jó lesz. Lerakom az órámat a panírozáshoz. Jól teszed. Na, hozzam a túró Rudit? Hozzak egy tárcát, amire majd rárakjuk. Nagyon ügyes vagy. Ja, és kell hozzá egy csomó olaj, amiben kisütitek. Na, jó lesz az már. Na, szóval egy ilyen folyós állagot kérünk. Én berakom. Jó, utána ki kell venned. Kell hozzá valami eszköz? És ez... Gyorsan rakd át amúgy. Úgy csinál. És akkor borítsd be. Úgy. És olyan szép legyen, mint a videóban is volt. Nem rakta bele tojásba előbb? Milyen? Az abba kellett a tojás, nem? Minden jó van, profik vagyunk. Hát nem így nézett ki a videóban. Hát ez nem úgy néz ki, mint a videóban. Hát most, pedig panír az kéne rá, mert... Várjál, próbálunk egy kicsit változtatni. Itt még rakunk hozzá egy kis lisztet. Kicsit Sűrítünk a dolgokon.
ha az segít. Túlzásosan összekeverted. Mondtam én, hogy ne kevert annyira. Nézzetek oda. Jobb lett? Majd ezt kivágjuk az elsőt. Jó, kivágjuk. Hát az elsőt ki, nem sülhetünk fel ennyire, nem? Nem fogod kivágni. Látszik. Na, jó lesz az. Ezt még átküldjük, lehet rajta, mit szólsz hozzá egyszer. Jó. Mehet? Már nagy keverjük össze, jó. Na, próbálj meg. Jó, jobb egy kicsit az állaga. Úgy, ezt meríts meg benne, ezt utána megint mehet. Aha, ez szerintem most jó lesz. Azt hozok még kekszet. Most már egy kicsit hasonlít a videóhoz. Olyan, mint a kordog. Csinálom én ezt. Na, akkor rakjuk bele az elsőt, megnézzük, mi lesz belőle. Óriás rudival csináljátok. Azzal nem lesz jó szerintem. Na, ezt én alámerítem. Zúgy. Nem baj, hogy ilyen a kezem? Hát várjál. Amúgy egy kicsit sem. sem látszódik, hogy előtte csináltunk túrórudit. Nem csináltunk előtte semmit. Kész, kiveheted. 3, 2, 1. Hoppá. Ezt a felem nincs is rajta. Visszarakjam? Majd max duplán csináljuk, duplán. Na, most ezt így előre leszögezném, valószínűleg nem lesz szép, de attól még finom lehet. Te jó. Valami nem fasza. Nem jó ez. Megpróbálom így bepótolni itt a panírhiány. Betapasztjuk, gyerekek, nem lesz itt semmi probléma. Ez érdekes. Amúgy folyik rá. Folyik le. Második kör. Amúgy harmadik. Nézzek, elmondja. Jó, akkor max kivágod, hát most. Egyébként azt azért szokd meg, hogy látsz egy videóban egy receptet, akkor nem is biztos, hogy ezt meg lehet ugyanúgy alkotni, szóval Tudom. sajnos ez nagyon sokszor. Párszor átértük. Sajnos ez ilyen. Ha jósan lefolyik az egész. Az igen, bele se fér. Más technikát próbálok, de nem fordul át. Sajnos kicsi lett a tányér. Nem kicsit lett, kicsit. Ez rosszabb lett, mint a tiéd. Ez most jó? Siess. Nem akarok sietni. Miért nem fordul meg? Mi van ezzel? Eltemetem. Á, nem ragad rá, hallod. Nézd meg. Úgy rátapogatta, aztán ezzel meg semmi nem marad meg. Ami megmarad, ráragad az ujjamra. Duplán panírozunk. Lehet, hogy jobb lesz. Úgy döntöttünk, hogy duplázunk. Ezek a rudik egyre furcsább formát öltenek. Jaj! No? Jó, ez most egész jó. Beledobtam a következőt. Jó. Lehet, hogy duplán kell csinálni.
Hát nem tudom, aki csinálta, hogy csinálta, de... Attól még lehet finom, hogy rohadt rondán néz ki, és kicsit undorító is, de attól még finom lehet. Várjál, betakarom én. Hogy aludjon, szép álmokat, Rudi. Kapcsolok tüzet a cucc alá. Hoppá! Mi történt? Folyik le az egész! Engedd neki, Janka! Várjál. Gyorsan! Na, akkor megmutatjuk. Hányj, de még kell egy kicsit szólni. Nem tudom, a corn dogot ki ismeri, de ez marára úgy néz ki, mint a corn dog lenne. Az ilyen buntázott virsli. Ura, meglátjuk, gyerekek, elvisszük süsütni. Arról majd csinálunk ilyen vágóképeket, hogy sütjük, mit szóltok hozzá, megfürgünk, főleg Janka. Nézd, mutasd meg a kezed. Dolgozott. Igen, dolgoztam. Basszus. Itt vannak a gyönyörű videóim, figyeljétek. Megy az első adag, gyerekek, mindenki fogja be a szemétfülét, nem tudom, mi fog történni. Juha. Valami van? Bomlik le. Valami van. Jó, kettessével sütjük. Az a baj, szerintem még szét fog folyni, nekem olyan érzésem. Nekem is. Jaj. Azért annyira nem rossz. Ebből mi lesz? Lehet. Szerinted az jó? Na, na jó néz. Egész elő. Majd azt fogjuk kipróbálni elsőnek. Második meg elsőnek. Na, még egész jól néznek ki. Csak elmondanám, a mihez tartás véget, mutasd. Ez, amit én csináltam, a többit Janka. Hát igen. Csak hogy látszódjon a különbség. Na. Kész. Egészen jól néznek ki szerintem. Hát várjatok, úgy mutatom, hogy a csúnya felénk legyen. Na, szóval amúgy nem rossz. Kinézetre el nem tudom képzelni, hogy milyen íze lesz. Várjatok, megpróbálom eltörni, de lehet, hogy nagyon meleg lesz. Ha sikítok, akkor meleg volt. Hozod alá ma tányért? Na, figyeljetek! Ó, oda nézzetek! Amúgy marha jól néz ki, most nem azért. Na, kóstoljuk meg. 3, 2, 1. Akár jó. Hát nem tudom. Az a kár, hogy egy csokiból van, de amúgy Hát ízlik. Szerintem finom. De nem ízlik. Nem tudom eldönteni.
hogy ezzel most elrontottuk a túrórudit, feljavítottuk, vagy csak átalakítottuk. Ez abban nem rossz egyébként, csak fura. Nekem így. Különleges is van, amúgy. Mindjárt jó. De hát nagyon ízlik. Az nem volt a receptben. Ragd rá. Erre. Erre ragd. Közelebb raknád le? Oda akkor nem megy rá többire, ha mégse jó. Jobb vagy rosszabb? Na, akkor most én is tesztelem. Hűha! Azaz, belém nyomtad. Itt baj van ennél a másik. Őszintén megmondom, nekem ez nagyon... Húha gyerekek, itt valami szar van a palacsintában, vagy mi? Valaki a rudját kinyomta ide rendesen. Júj. Remélem látszik, hogy milyen jól néz ki. És megnézzük így lájmosan. Halkan, ezzel jobb. Legközelebb valami kajával jövünk. Szerintem, nem? Miért ez kaja? Hát ez ilyen nasi, nem tudom milyen. Ja, nagyon ízlek. Van még. Ne, lime! Belőled kifele több jön, mint befele. Szóval legközelebb valami kajával jövünk. Jó? No, csak most nem volt annyi időnk. Most is mennyi az idő? Az egy olyan... Mindjárt anyám is megmondom. Ezt ha beátszódik, benne fogunk hagyni. Csíkja a számat! Nem is csípős. Sebes a szám, azt nagy csípte. Hát ha nem. Na, úgyhogy most már várhatók videók. Vagy ilyen, vagy másik felállásban, de lesznek. Várj, el kell neveznünk. Mi legyen ennek a neve? Ennek. Tórós, csokis, Rudika. Bungás rettenet. Rudika! Bungás rettenet, én úgy hívnám. De nem lett rossz. Hát, de jobb se lett, mint volt. Végül is az is egy nagy dolog, hogy nem sikerült elrontani. Nekem esküszöm ízlik. Hát, jó. Furcsa, az nem Az azon nem szereti az édes dolgokat, kivéve a túrórudit tortákat. szeretem. Tortákat az nagyon szereti. Nem szeretem a tortákat. Sziasztok! Sziasztok! Ja, ez túl hangos. Sziasztok! Sziasztok! Ja, így sem várják. Még csak mondom, hogy csak akkor csináljátok meg, ha szerettek mosogatni. Jó sok lett. Hozzáállásul még hol van szóval még van, szóval ez nem minden. Azt képest, hogy csináltunk ennyit csináltunk, és az így amúgy messzire nem tűnik soknak, de amúgy sok. És hozzáállásul még takarítani is kell nagyon. Mert hát igen. Szóval hát, csak akkor éri meg. Ezt bírjátok. Sziasztok!